fickónak már indult a keze a szoknyám alá, és hallom egyszer csak oldalról, az éjjel-nappal irányából, hogy fejezd be azt a mozdulatot, letöröm a kezed. Hajussal is már kúva, hajussal is már kúva. Hello! Szia! Ez most... Gyorsabb volt, mint szokott. Gyorsabb volt, és ilyen összecsapott ilyen... Tehát szerintem így énekel az ember, amikor már nagyon fáradt a gyerekének, hogy kéri, hogy századszor apa énekel, de a kiskatizát, kiskatizát... Nem lehet, és nem lehet megváltoztatni a szavakat. Még az Alibaba Vegan-nél van, amit, és akkor így próbálom megváltoztatni, és nem, Alibaba, Alibaba legyen. Én magam sem tudom, hogy ki ez az Alibaba. Miért ragaszkodik valamire ennyihez, érted, valamihez ennyire, hogyha fogalma nincs. De mert neki még most alakul a memóriája, a szövegtudása. De ne alakuljon, de ne alakuljon. Tud, és az neki nagyon fontos. Te neked mennyire volt fontos az első három akkord, amit le tudtál játszani gitáron? Azért nagyon fontos, mert azóta is csak azt a hármat tudom. És hogyha abból egyet elfelejtek, az már csak kettő. Hát így van ezzel ő is. De a nézőinknek meg mi vagyunk nagyon fontosak. Képzeld el, azt írják, hogy már megint írnak. 42 éves dagat, nagy faszú hobbi alkoholista hipohonderként az elmúlt három adással fúra tudok azonosulni, és marha jókat röhögtem. Köszönjük, nem biztos, hogy mindent akartunk tudni róla, amit megosztott velünk. Mert kicsit alpáriak vagyunk. Azt onnan tudom, hogy mentem az Eltére beszélgetni, mert szoktak hívni, mert mindegy, de hogy tudod. És most úgy konferáltak föl ezúttal, hogy hát az altesti részeket kivéve egy nagyon-nagyon hasznos és jó műsor. És azt nem értem, hogy miért az altesti részeket kivéve? Hát ez, tehát egy test az úgy van, hogy van alja, meg van teteje, nem? Tehát, hogy nem lehet csak a fejünk. Muszáj, hogy ott legyen alul is. Ez örök kérdés, hogy mit szabad a médiába, és mit nem, és milyen konnotációja van annak, hogyha csúnyán beszélünk. Én magam részéről nem törődök már semmivel, és csak az érdekel, hogy teljesen szünet és akadály és zökkenésmentesen, barázdátlanul ugyanaz lehessek délelőtt, mint a műsor alatt. Tehát én így beszélek egyébként a lányommal is, a barátaimmal is. Én csúnyán beszélek. Jó, én is csúnya, de én még a gyerekeim előtt is. Hajós, nagyon jól nézel ki, nem is értem, hogy ezt te magad miért nem látod, pont. Magas vagy, és szerintem szép az arcod is. Igen, köszönöm. Emberileg is oké vagy. Tehát itt azért egy kicsit visszafogod, hogy nem. Kicsit mélyebbre ment. Oké vagy már, amennyit én láthatok, és a Márkó is nagyon helyes. Semmi baj sincs veletek. Nem értett minket, ez nem így működik. Persze nagyon jól esik, nagyon köszönjük, ők ilyennek látnak minket, de a belső tűzünk örökké marcangol minket. Az első gyereknél nagyon aranyos voltam, és egy ilyen teljesen vókos, és szó minden értelemben vók, tehát hogy reggeli felkeléssel együtt vók gyereknevelés, hogy mindent, hogy a női szerepeket is átvéve és cserélgetve egymás között. De a másodiknál már valahogy úgy visszaférfiasodtam, és például amikor beküldtek, hogy jó, akkor holnap te kelsz hozzájuk, és te mész be. És akkor bementem, és mit tesz Isten? Lefeküdtem ott is a földre, megpróbáltam elaludni, majd számon kértem őket, hogy miért nem alszanak, miért nem lehet csöndben ugyanezt, hiszen én aludnék. Majd visszamentem, és megbögtem valaki mást, hogy mégiscsak ő menjen, ezért állítólag az én felkelésem az nem ér semmit, hiszen az úgy van, hogy felkelek, és utána az egész csomagot vállalom. Én most elárulok egy nagyon komoly férfi titkot. Ezt én azóta tudom, amióta az anyámat, akit semmivel nem tudtam átverni, de semmivel. Bármit a szemébe hazudtam, rögtön minden reggel megkérdezte, kulcs, bérlet, zsebkendő, és mondtam, mind van nálam, zsebkendő nincs nálam. Bazeg, honnan tudod? És mondta, hogy én szültelek, nem tudsz nekem hazudni. Egyel tudtam átverni az anyámat, pont a minőségi szint alatti mosogatással. Pont annyi májkrémet rajta hagyni, egy pont picit annyit, hogy ő egy a három ilyen mosogatásra tanítási próbálkozás után azt mondta, hogy jó, mindezt engedjük, ezt nem, ezt akkor te ne csináld. Úristen, de aljas vagy. És szerintem te is ezt csinálod ösztönösen, én is ezt csináltam éjszakai felkeléskor, hogy én mennék, drágám, de egyszerűen nem vagyok benne olyan jó. Nem, de egyébként ez már valahogy úgy más, tehát hogy azért a naggyal is kell szóval, hogy valahogy átalakultak, visszazökkentem egy olyan szerepbe, ami férfi szerep.
megszokott, nem tudom, így működik a feladatmegosztás, valahogy nekem egyszerűbb más dolgokba oda tenni lehet-e magam. Biztos evolúcionalista alapokról levezetni, olvastam én is már mindent, hogy a sírás, és akkor a férfi azért nem hallja a férfi a sírást annyira, hogy őt azért nem zavarja, és nem ébred rá föl annyira, mert különben felfalná a magzatát, mert lám az oroszlán is, az ordító kis oroszlán. Láma? Nem, nincs láma, jaj, bocsánat, hogy kimondtam, nem akartam. Viszont, hogy a férfinői szerepeken elindulva, számot vetettem, hogy az első évadban, az már ugye reprezentatív, mert kim van mind a 10 rész, hogy hány férfit és hány nőt hívtunk meg. Mi jelen direkt nem figyeltünk, kíváncsi vagyok én is, hogy mi nem, lett az alány. És ez 6-4 a férfiak javára, tehát 4 nő vendégünk volt, és 6 férfi vendégünk tehát volt. Tehát kvótátlanok vagyunk. Tehát kvótátlanok vagyunk, véletlenül... és eleve fehér férfiként ülünk itt ketten. Tehát mármint, hogy... A szó összetétel tehát... mindkét részével valamelyikünk esetében lehet de hogy itt ülünk? Hát én most épp egy olyan politikai sorozatot nézek, egyébként nagyon jó, csak sorozat, ezért egy idő után unalmas és széthúzott, a Borgent, amiben pont egy olyan résznél tartok, ahol az új miniszterelnök asszony, Dánia első miniszterelnök asszonya elhatározza, hogy akkor női kvóta lesz, és... A vállalat vezetésben, minden vállalat, állami vállalat vezetésében, de a piaci szférában is nőknek kell lenni, és akkor ez van most éjszaka az ágyamban. Tehát van éjszaka az ágyamban, nézem a sorozatot. Nem? Jó, a mai vendégünk fog tudni nekünk szerintem ebben egy kicsit segíteni. Sőt, lehet, hogy nem is csak segíteni tud minket, hanem ami egyébként oly sok kommentelő szerint már ránk férne, talán helyre is rak minket egy kicsit. Mert néha kicsit túl tesi öltözőszagúak vagyunk, és túl tenk bennünk. Ő pedig, nem tudom, hogy szabad-e ezt a kifejezést használni, de akkor maradjon így, hogy a opera librettók világából hoztam, ő pedig tűzről pattant személyiség, tehát határozott is tud, és harcos író, publicista, emberi jogi aktivista, nem tehetsz róla, tehetsz ellene, alapítvány és Facebook oldal egyik alapítója és szószólója. Viszont volt modell is. És az év hősnője lett a Glamour szerint, ami egy komoly, tehát ez már egy ilyen amazoni, ez már egy szuperhőség. Igen, ami azért érdekes, mert ez majd, és azért nekünk is van kérdezni valunk tőle, ezzel már ugye elárulhat, hogy nőről van szó, de és hogyha valaki ezt, aki csak ennyit hallott róla, összerakja, hogy jogvédés és glamour, ez hogy fér össze, ilyen jó világban élünk, hogy a bulvár és a jogvédés az már kéz a kézben jár? Mérő Vera, szia! Nagyon szépen köszönöm ezt az enyhe Pink Floyd parafrázist, nagyon szia. Megható volt. Milyen parafrázis? Mi? Enyhe Pink Floyd parafrázist éreztem. Kicsit az is. Már amennyiben az is egy nehéz volt. Hallgatni való, de köszönjük az összehasonlítást. Ez Pink Floyd szerintemna. Azon kevés, mert megigazítom a mikrofonot. De a Star Wars to Heaven-re gondolsz, vagy az nem Pink Floyd? Ez nem Pink Floyd. Az úgy kezdődik, hogy az Led Zeppelin. Nem, egyébként a Viralin-re gondoltam. Hát ez egy elég használt ilyen... Az van, hogy igen, hogy nagyon sok lemez van otthon, és nagyon sok Pink Floyd is, amit nem szabad, tehát le van tiltva. Azokat egyedül hallgathatom, de egyébként a Led Zeppelint is csak egyedül hallgathatom, és akkor viszont egyedül vagyok, akkor magamat megbüntetem azzal, hogy csak ezeket hallgatom. Kitiltja egyébként... A családom többi tagja. Értem. Mert az nem szobába való, nem hát otthonokba való. Hát ez nem szép dolog, nem baj, a fiad majd felnő, és akkor egy egyenlő nemi arány lesz, ő majd rokkos lesz, és akkor majd megharcoltok. Szervusz, örülünk, hello. Hogy itt vagy, csak fuldoklunk a Márkó füstjétől. Ez egy ponton elmúlik, ugye? Nem, mert újra megnyomja a lábával. Nézd, igen, tehát itt van egy ilyen kis kapcsoló a lábamnál, és nem félek használni. Ez egy ördögi... Erről nem volt szó egyébként. Ez az egész hely egy ilyen ördögi föld alatti méz, ahol egy ilyen labirintus, ahol a Márkó éli ki az ilyen sátánisztikus ösztöneit. Ne légy ilyen szigorú. Mondtuk, hogy az első évadban nem teljesítettük a női kvótát a vendégek tekintetében. Na most ilyenkor egy emberi jogi aktivista felhúzza a szemöldökét, vagy nem húzza föl? Tehát ma már, most egy kicsit viccesnek állsz, de hogy oda kell figyelnünk a műsorkészítésben arra, hogy meg egyenlő arányban
reprezentáljuk a férfiakat és a nőket? Vagy ez egy baromság? Szerintem ez egy elég jó nyitás, hogyha ez eszetekbe jut. Már nem vagyunk akkor a bajban, hogy ez eleve fölmerül. 6-4, hát hogyha 40%-os lenne a magyar parlamentben a női képviselők aránya, akkor nekem egy szavam nem lenne, vagy eléggé csöndben lennék. Úgyhogy nem egy tragikus ez a 6-4, mert végül is az egyre van a 50-50-től. Pláne, hogy egyébként a médiában különösen nincs nehéz dolgunk, mert én valahogy azt képzelném, hogy a média szereplők egy kicsit egyenlőbbek, mint amennyire a társadalom többi tagjában a munkahelyen egyenlőek. Tehát egy énekes nő és egy énekes férfi, mint média értéke, hogy meghívjuk, hogy mennyire vicces, tehát ebben nagyon hasonló, mint ez hasonló szakma. Tehát szerintem itt kevésbé nézünk szembe azzal a problémával, ami lehet, hogy egy más helyről akarnánk meríteni, ugye mindig ez szokott lenni a válasz, hogy de hát miért lesz ő jó miniszter attól. Erről egyébként az Egyensúly Intézetnek van azt hiszem egy tök jó és nem is annyira régi kutatása, hogy a médiában szereplő nők milyen szerephez jutnak, mondjuk hírolvasó, az gyakran ugye nő, de mondjuk egy komoly politikai műsort milyen sűrűséggel vezetnek nők, azért szerintem mindannyian tudunk rá példát, hogy azért előfordulnak ilyen szerepben is nők, de jellemzően ez is egy alternatívája, vagy egy formája az üvegplafonnak, hogy milyen lehetőségekhez jutnak a nők a médiában. De az influencereket is vizsgálja ez a felmérés? Mert ott például, nem tudom, a TikTokon például tarolnak a, nem tudom, Forster Csenge például, aki most azt hiszem a legtöbb követővel rendelkezik, és ott, amikor nézegetem ezeket, ott mindig nagyon sok nő van. Én azért ebből is bele tudnék kötni, 10-ben. Mert ezt meg valahol egyfajta férfi nézés mozgatja, meg egy bizonyos típusú női nézés, és azért sajnos ez valamilyen korrelációt mutat azzal, hogy mennyire fürdőruhás és mennyire bikinis az adott influencer képtartalmának hány százaléka, és akkor itt meg annyira nem lehetünk szerintem büszkék. Minek vagyok itt? Válaszolta helyettem. Ja, bocsánat, elnézést kérek. Hát én kb. Ezt mondtam volna. Most egyedülre szóval az nagy van, baj hogy... nincsen, akkor most demonstráltuk, hogy azért annyira nem vagytok vakon. Nem, egy picit az van, hogy családlátogatás van, és osztályfőnök azt mondja, eljött hozzánk, és most mindkét kamaszfiú rettetesen készültünk a beszédekkel arra. Én egy versen is készültem még, és azt is ezt szeretném. Pogácsa is van, és takarítottunk is, de ha türelemmel leszel, akkor szerintem a borzalmas... belénk nevelt macsó szexizmusunk azért csak ki fog törni előbb-utóbb. Elő fog budjanni, de mondtál valami olyat, hogy a magyar média térről, hogy még mindig elég varacskos disznószerű, nem, bivajszerű, vagy valami ilyesmit mond, valami állat. Bölény. Sok a bölény. Bölény, mert te pedig rinocérosznak jellemezted magad a múltkor. De az sokkal inkább testiségemben, hogy lassan indulok el, viszont nem tudok megállni, és nem látom, hogy hova megyek, de ha neki megyek, akkor sérülünk. Én csak ennyiben nem pozíciómat tekintve. A bölény milyen? Mi az a média bölény? Ősbölény egyébként nem csak a médiában fordul elő, nagyjából amúgy minden hierarchikus szakmában ez jelen van, tehát ahol nagyon-nagyon élesen kijelölt a szakmai ranglétre. A bölény az inkább férfi? Vagy nők is tudnak nagy bölények kéve? Abszolút tudnak nagy bölények lenni. Az mondjuk jellemzően női bölényekre, hogy jellemzően férfi eszközökkel bölénykednek. Tehát a női bölények szeretik a leginkább hangoztatni azt, hogy a MeToo egy fasság, és hát ez a fajta érzéketlenség, vagy ki tudja talán mesterséges önérzéketlenítés, ez például a női bölényeknek egy jellemzője tud. Azért mondtál szerintem egy nem teljesen okét. Azt mondod, hogy a női bölények is férfi eszközökkel. Nem maradhatunk abba, hogy ezek bölény eszközök? Nem de, pedig de, férfi de, de, eszközök? Nem, ezt így szokás megnevezni, hogy hagyományosan, amikor nők próbálnak a fiú csapatban, a tesi öltözőben érvényesülni, akkor magukra veszik azokat a társadalmi szerepelvárásokat és attitűdöket, amiket jellemzően a társadalom a férfiaknak tulajdonít. Természetesen ez nem véletlenül azt akarom mondani, hogy minden csávó ugyanazokkal az eszközökkel dolgozik, de hogy a hagyományos nemi szerepelvárásokban vannak ugye a feminin és a maszkulin vonások, és ezeknek a vonásoknak az alkalmazása vezet oda na, hogyha... például, én most először próbáltam ki, kicsit a fejemre nőttek a gyerekek, és muszáj volt egy kis erőt demonstrálnom, mert hogy muszáj, tehát nem maradt más eszközöm, és akkor mondtam a lányomnak, hogy figyelj ide, hogyha most ezt nem hagyod abba, most mindegy, hogy mit csinál, de veszélyes volt és idegesítő, mondom, hogyha ezt most nem hagyod abba, és még kétszer szólok, akkor rá fogok csapni az asztalra. És
Természetesen eljutottunk odáig, hogy rácsaptam az asztalra, amitől én ijedtem meg a legjobban, mert hangosabb volt, mint számítottam rá, és akkor utána természetesen sokkal nagyobb lett a baj, mint előtte, tehát azért kellett nyugtatni, mert papa rácsapott az asztalra, de hát nincs baj. De hogy ez egy férfi, ez egy férfi szerep, az, hogy nem rácsapok az, ez egy férfi eszköz, hogy rácsapok egy nagyot az asztalra. Hát szerintem ez baromság. De hát, hogyha azt mondod, nem csapnak az asztalra? Hát ezt eddig akartam kiukadni, tehát hogyha vannak feminin és maszkulin eszközök, akkor az asztalra csapás, azt lehet... Ja, ezt nem mondtam, hogy ebben nagyon hiszek, csak hoztál nekünk egy problémát, egy saját személyes problémát, uh-huh. egy macsoska babában rejtve. Itt van a baba? Na, bontsd ki! Tessék, a baba is nő. Tényleg. Öt. De rajzolhatunk neki bajszot. Hogyan hatok? Hogyan hatok? Kifejtenéd, hogy ez mit jelent? Kire, a probléma? Mikor, kire, kikre? Már valószínűleg az oviban is sokszor tudtam megosztó lenni. Ami lehet egyébként, hogy összefüggésben van azzal, hogyha az ember ilyen nagyon igazságkereső, meg ilyen nagyon-nagyon igazságérzettes, ennek mentén nem is kussol sokat, hanem inkább mondjuk sokat pofázik, akkor azzal ki tud váltani nagyon nagy elismerést, meg tiszteletet. Ezt itt nagyon kedvesen elsoroltátok, mielőtt megérkeztem volna, hogy kintről azért skubiztam meg, igen. Tehát, hogy ennek tud pozitív hatása lenni, és tud ijesztő lenni, szokatlan, akár visszatetszést keltő, tehát ezt hívják ugye úgy, hogy megosztó személyiség. És mostanában szoktam, és egyébként pont ide fele jövet, eszkalálódott a szerzői oldalamon egy eléggé nagy perpatvar. Azt találtam mondani a követőimnek, hogy hát, hogy akit mondjuk leférgez egy másik embert, legyen az akármekkora görény egyébként, tehát seggfejet értek ez alatt, nem az állat görényt, akkor én azt ki fogom baszni az oldalamról, mert nem dehumanizálunk, és ezt én így annyira nem tolerálom, és aki mondjuk így nálam lóg, akkor annyit fogjon már föl az én létezésemből, hogy nem mondjuk senkire azt, hogy féregnél kevesebb. Világ, igen. És annyira érdekes azt látni, hogy emberek, akik alapvetően valószínűleg egyetértenek azzal, amit én képviselek, meg mondok, halálosan ki tudnak készülni azon, hogy nem férgezhetnek le egy másik embert. Ha jól értem, hogy ahogyan hatok, az azért egy probléma, mert akkor ezek szerint néha megkérdőlezed, hogy van-e értelme annak, amit csinálsz, ha ez ilyen sziszifuszi, és... Nem a sziszifuszisággal van a bajom, hanem azzal, hogy van-e olyan pontja a működésemnek, amiben az, amit és ahogyan csinálok, az esetleg mondjuk pont, hogy kontraproduktív adott esetben. Aha. Tehát, hogy ez egy régi dolog, ez a hogyan hatok, vagy ez új? Ez csak a média ismertséged. Régi, de az hazugság lenne, hogyha azt mondanám, hogy mondjuk nem szeretem magamban ezt kimondottan. Uh-huh. Tehát az a fajta karakánság, tehát, hogy viszonylag nyugodtan közlekedem a világban olyan értelemben, hogy tudom, hogy azért az értékrendem, az elveim nagyjából rendben vannak. Az, hogy mondjuk mennyire arrogánsan fogalmazok, vagy egyébként visszatérve a nyitó témánkhoz, mennyire fogadják el az emberek egy adott határozottsági szintet egy nőnek. Mennyire lesznek idegesek az emberek jelentős része, hogy mondjuk egy nő nagyon keményen kiáll dolgok mellett, vagy dolgok ellen adott esetben. Mennyire más, hogyha mondjuk én mondom azt, hogy fasz, és mennyire más az, ha te mondod azt, hogy fasz. Tehát ezek a kérdések azért persze, hogy foglalkoztatnak, és az, hogy mennyire éri meg tényleg kosfejűen menni előre, és törni az utat, vagy lehetne ennél szoftabb módszerekkel csinálni, vagy jól csinálom azt, hogy ezeket viszonylag azért váltogatom, hogy alkalmazok szoft technikákat is, meg helyenként mondjuk keményebbeket is. A mérővel a pszichéjét érdekli ez, vagy a mérővel a misszióját érdekli? Ez is érdekli a mérővel a pszichéjét, de szerintem nem annyira jellemző, hogy nem szoktam ezen kattogni. Azon szoktam kattogni, hogy addig állok jól, amíg a mérlegem, a több embert győztem meg arról, hogy
azért az emberi jogok azok viszonylag hasznos ismerni őket, meg tisztelni, meg elidegeníthetetlenként tekinteni rájuk. Mint a hányan azt mondják, hogy ez a hülye picsa milyen baromságokat beszél, akkor ha ez a csaj mondja, akkor szembe megyek a legalapvetőbb emberi értékekkel is. Érdekes, nyilatkozott a mérő Vera, lementem, azt megerőszakoltam egy nőt, mert kérlek, csak nő, csak azért is. Egy férget. Igen. Érdekes, hogy most szóba került ennek a két alter egónak a szétválasztása, hogy a te személyes mérőveraságod, illetve a nem tudom, a médiatérben levő mérőveraság, mert hogy neked a nyilatkozataidban, meg interjúidból kiragadott mondatokban ez gyakran megvan ez a kettőség. Például azt mondod ez egyikben, hogy ha szeretném magam jól érezni, akkor elmennék valahova máshova, mert ha nem zavarnának dolgok, nem emelném fel a szavam. Tehát, mint hogyha ez a te szenvedésed és ez a misszió, ez valahogy együtt járna, hogy téged annyira zavar, hogyha sérülnek mások jogai, hogy te feláldozva a saját komfortérzetedet, akkor mégiscsak elviseled a bántást azért, hogy segíthess. Egy másik példa, azt mondod, hogy tudod, hogy egészségtelen olvasni a kommenteket, de mégis elolvasod a kommenteket, mert egy jó lakmuszpapírja annak, hogy a társadalom lelki állapota éppen hogyan áll. Hogy ezt te tudod magadról, hogy van ez a kettősség, hogy a te személyes éned és a publikus alter egód, és ez egy ellentmondás? Lehet, hogy úgy fordítanám, hogy van bennem egy hajlam, egy analitikus gondolkodásra, és hát nyilván analizálni bármit úgy érdemes, hogy minél több oldalról megvizsgálod, és a kommentolvasás az persze nyomasztó meg, de nekem nem azért nyomasztó, mert azt mondják, hogy én ilyen-olyan zsidócafat vagyok, ami most a napokban... Hitler jó ember volt, de szegényt nem hagyták befejezni a munkáját, és ezért fordulhat elő, hogy egy ilyen szakadék kurva osztja az észt. Majdnem szó szerint idézett volt ez éppen. Most egy picit mellékanyarodtunk. Igen, ez az a környezet, amiben élünk, amiben működünk. Szerintem erről nagyjából ugyanaz, itt mi hárman szerintem valószínűleg ugyanazt gondoljuk. Ami engem ennél jobban érdekel, hogy a hogyan hatok, mint probléma, az itt hol jelentkezik. Most megpróbálsz hogy oldom ezt? Nem, te most megpróbálsz egy picit úgy tenni, mintha ez egy munkahelyi probléma lenne, miközben ebben a térben, amiben ezeket a harcaidat, vagy verbális csörtéidet, vagy média csörtéidet vívod, ebbe te a teljes személyiségeddel, testeddel, nőiségeddel, és a mai média térből következőleg az egész auráddal és imidzseddel benne vagy. Tehát ma már nem lehet bemenni a munkahelyre, az internet nem egy olyan munkahely, hogy bemegyek 8-kor, benyitok, ott valakivel összeveszek, és hazamegyek. Lecsippantom a kártyámat, ez nagyon fontos. A mi időnkben még úgy volt, hogy az internet 6-kor bezár, de... 6-kor. Tehát nekem mégiscsak úgy tűnik, hogy azért a hogyan hatok ebben a misszióban, az egy kicsit mégiscsak arról is szól, hogy ki vagyok én ebben az egészben. Tehát, hogy ez valahol egy, nem csak egy politikai kérdés, te hanem egy identitás kérdés. Te vagy összebékítem ezeket a dolgokat? Tehát, hogy az én célom az lenne, hogy temessek árkokat, nem az, hogy ássam őket. És biztos-e az, hogy az az eszköztár, ami helyenként lehet, hogy tényleg egyszerűen csak ösztönösen kirobban belőlem, mert annyira eldurran az agyam az igazságtalanságtól, hogy nem biztos, hogy minden esetben a legkontrolláltabb és leg... Mondasz példát, amiről ma már úgy gondolt, hogy esetleg nem is kell konkrétumot, csak úgy, hogy milyen eset volt, vagy egyáltalán van olyan, hogy te utólag belátod, hogy ezt nem így kellett volna, behibáztam taktikai szempontból? Kimondottan igen, ez azzal javult némiképp az elmúlt néhány évben, hogy kialakítottam egy nagyon jó kis kontroll csoportot magam körül, és van egy ilyen ökölszabály, hogyha 3-ból 2 azt mondják, hogy Vera, ezt most elrontottad, vagy ezt ne csináld, akkor vita nélkül el szoktam fogadni, hogy oké. Az igazság nagyon sokszor hangzott el most a te szádból, hogy az igazságtalanság, az igazság keresése, még azt is mondod, hogy az igazság, az tulajdonképpen mit is mondasz, hogy a készen kapott válaszok megkérdőjelezése az az igazság. És nekem nagyon sokáig probléma volt az életemben az igazságnak a keresése, mert meg voltam róla győződve, hogy amit én igaznak érzek, az az igazság.
és nagyon sokat dolgozom azon, hogy ezt az igazságkeresést megpróbáljam elengedni, és felismerni azt, hogy igazság sokféleképpen létezik. Most itt hárman ülünk, mind a hárman mást éreznénk igazságosnak, hogyha kinevet a végén társasjátékot játszanánk, vagy valamilyen konfliktusban. És ez honnan tudja az ember, hogy melyik az az igazság, ami mögé odaállhat, és társaddal mi hullámot indít? Szerintem az tök fontos, hogy az ember minél inkább érzékeny tudjon maradni arra, hogy különböző igazságok vannak. Tehát de azért azt is mondhatjuk, hogy vannak bizonyos univerzális alapértékek. Tehát a gyengébet nem nagyon baszogatjuk, nem, tehát ez a kisebbet nem verünk, típusú alapgondolatok, tehát a kiszolgáltatottak és az ő védelmük, az egy viszonylag univerzális érték. És igen, vannak olyan értékválasztások, amik már véleményesebbek, de mondjuk az, hogy én nem vagyok képes azt gondolni, hogy például mondjuk valakit megerőszakolnak, és azt firtatni, hogy de hát mit viselt közben, ott annak az oldalnak, aki ezt firtatja, tud lenni bármilyen racionális igazsága. És néhány éve volt egy TED-beszédem, aminek az egyik legfontosabb szála a közös minimum volt, ami nekem egy ilyen ősrégi veszőparipám, hogy akkor tud bármilyen társadalom élhető lenni, hogyha vannak bizonyos közös minimumaink, amik függetlenül attól, hogy ki hova szavaz, hogy ki melyik generációnak a tagja, hogy kinek mi a hite, vallása, akármilyen, de azon nem vitatkozunk, hogy... Egyébként erre a 10 parancsolat az nem egy rossz eszköz, nagyjából leírja azokat az alapvetéseket, kicsit ha modernizáljuk, akkor pláne, hogy mik azok a dolgok, amikben azért úgy illene nem vitatkozni. Amikor irritáló vagy, én folyamatosan próbálok visszatérni a cetlire leírt dolgokra, mert egyébként iszonyú izgalmas, meg mindkettőnket érdeklő beszélgetés irányok ezek, amiről egy milliárd dolog jut nekem is eszembe. Azt hiszem, mi a Márkóval talán pont inkább azok vagyunk, akik erre érzékenyebbek ezekre a kérdésekre, amúgy is ilyenek voltunk. Ez igen, mégiscsak az érdekelne, mert tudok olyan barátomat, aki ugyanígy gondolkodik, mint mi, és azt mondja, hogy na, akkor a mérővel, akkor én kikapcsoltam. De olyat is tudok, aki ezt Puzséra mondja, olyat is tudok, aki ezt rám mondja, nyilván ilyen is van. Tehát mindannyian keltünk ilyen viharokat, hogy bár jót akarunk, akár még olyanhoz is beszélnénk, akinek elméletben ezt érteni kéne, vagy így kéne gondolni, és megőrül tőlünk. Módosítaná maga, tehát hogy mintha benned létezne egy tapasztalat az elmúlt évekből arra, hogy ezt lehet jobban is csinálni, mint ahogy csinálod. Én folyamatosan igyekszem faragni magam, valószínűleg azért, mert sose voltam még olyan állapotban, hogy azt gondoljam, hogy hát így vagyok tökéletes, ahogy vagyok. Nagyon gyakran kapom azt a vádat, például feminista körökből, hogy én a patriarhátus szekértojolója vagyok, aki igazából a férfiak buksi simiére vágyom. Pusztán azért, mert azt mondom, hogy itt nem lesz nemek közti egyenlőség, amíg nem tekintünk egymásra partnerre, és amíg például mondjuk olyan kifejezéseket használunk, hogy férfi erőszak, ami szerintem nagyjából ekvivalens a cigánybűnözéssel. Pontosan ezt fel, igen. Addig tök aranyos, hogy itt van 50 feminista, aki nemi egyenlőséget szeretne, és az elmúlt 8 évem arról szólt, hogy igazából azt akartam, vagy nyitásból úgy indultam neki, hogy szerintem a férfiak is emberek, tehát a feminizmus alapvetése az, hogy a nő is ember, hát szerintem igen, a nő is ember, és a férfi is az, tehát ne is gondoljunk akkor a férfiakra talán, mint ösztönvezérelt, kontrollálatlan állatokra. Hát mondjuk, jó, igen. De nőből is tudsz jó, azért igen, olyat, igen. Aki nem annyira a szalonképes verziója az emberi mi voltnak. Hogy alapvetően szerintem szövetségekben érdemes gondolkodni, az élet minden olyan területén, ahol te el akarsz valamit érni. És nagyon fontos az, hogy a meggyőzhetőeket ne riassza el az ember. Akkor most engedd meg, hogy egy játékot játsszak veled. Megfogom az egyik mondatodat, amit az előbb mondtál, és nézzük meg ilyen szempontból, a hogyan hatok szempontból. Ez nem passzív-agresszív a részemről, nem tudom, hogy mi az igazság, én is csak kíváncsi vagyok rá. Azt mondtad, hogy amikor egy megerőszakolás kapcsán egy vitapartner vagy egy fél elkezdi behozni azt a témát, hogy hogyan volt az a nő felöltözve, akkor te ott
megállsz, mert onnantól az az ember, aki ilyet mond, valami ilyesmit mondtál, az nem nagyon tud olyasmit felhozni, amit te komolyan vennél. Tehát, hogy nem gondolom azt, hogy igaza lehet, viszont, hogyha mondjuk kevésbé vagyok kialvatlan, meg pokróc napomon. Na, ez egy trigger nálad? Akkor nem. Tehát azért van nekem is egy érvkészletem, meg eszköztáram, és van egy határa, én elég érzékeny tudok lenni mások kommunikációra, és érzem általában azt, hogy hol van az, amikor egy vita partalanná válik, vagy egy beszélgetésnek nincsen kifutása nagyon. Amit most eddig elmondtál, az egy működő modell. De gondolom, te is tapasztalod, hogy van egy buborék távolság szint, amiben nem lehet átnyúlni érvekkel, ahol eleve ahol erősebbek a te kisugárzásaid, a kinézeted, az ő előítéletei, tehát, és nagyon óckodnék attól, hogy ezt most értelmileg minősítsem, de vannak nagyon máshogy látó, ahogy a Márko is mondta az előbb, nagyon más igazság felülnéző emberek. Akkor mi a teendő? Mert mindannyian szoktuk érezni, hogy van, akit elveszítünk rögtön. Elmondod ezt az izét, jó van, már nem kell azt izé, azért tudom én azt, mert te élnél, te ott Hódmezővásárhelyen, a Pitypang telepen, ahol én nőttem föl, azt látnád, hogy ott mi zajlik. Ott a belvárosból egyes, akkor ő már győzött. Tehát, hogy, és akkor dühödik fel az ember egyre jobban, kezd el személyeskedni. Tehát, hogy van-e más útja a nem kéne így öltözni férfinak, és az a tényleg, azt hittem, hogy ezen túl vagyunk nem, már, de joga van, figyelj, hozzá. Joga van hozzá, de ő egy emberi jogi aktivista, nem egy láma jogi aktivista, ez itt is nem fog. De természetesen otthon a négy fal között, ahogy amit szeretne, meg is botlik, hát nem hiszem el. Négy lába van a lámának. Négy lába van. Szabadítsátok ki a lámákat. Nos, vissza. Hogy olyannal próbálkozom, ez a kontraproduktivitás mesdjéje, amiről beszélünk. Én már egyszer a Molnár Áronnal valami egyébként ATV-s műsorba, ahol mi az egyetértő oldalon voltunk, ordítoztam össze, hogy Áron, ha egy pillanatra nem pitbullként harapnád át, amúgy jogosan valakinek a torkát, csak hagynál egy szusszanást, amíg leesik, vagy akkor lehet, hogy jobb lenne. Ő ilyen hevületű, ilyen anyagcseréjű ember, aki ezt nem érti, és azt mondja, hogy nem, ő akkor is tolja, nyomja, ő ebbe hisz. Mert ő nem olyan rég azt mondta, hogy mindent beletett abba, hogy jobbá tegye a világot. Az egész személyiségét föláldozta, és gyakorlatilag egy zsebforradalmára változott, és azt mondja, hogy elege van, kész, foglalkozik a saját karrierjével, ezért elvállalt egy olyan munkát, amire egyből megkapta, hogy NER 23... Előtte is megkapta, hogy talán nem kéne sztereotipikus közmunkásokat játszani, de mindegy. Szerintem jobb, ha vagy nem megyek. De hogyha azt mondjuk, hogyha te azt mondod, hogy hogyan hatsz, és hogy ez egy kicsit egy ilyen, tehát a sziszifuszi küzdelem, igazságkeresés, behajtás, stb. Alapvető normák, érzékenyítés, stb. És hogy meddig lehet ezt bírni? Mikor van az, hogy az ember azt mondja, hogy na jó, tudjátok mit? Elmentek ti mind a jó büdös picsába, foglalkozom saját magammal, a saját boldogságommal, akkor most én érzem magam jól, gyerekek. Mert egy ponton túl nyilván nem lehet úgy segíteni, tehát mondjuk én azért nem csak hangoskodó vagyok, hanem azért segítő is, és hogyha fáradt vagy türelmetlen és reményvesztett, mondjuk azért ezt mondjuk nem mondanám magamról, de a fáradt és a türelmetlen stímmel a reményvesztett, az nem. Egyébként érdekes, hogy visszakérdez, hogy meddig, én ezen azért most gondolkodom, hogy meddig tart az ember idealizmusra, mert most azt mondanám, hogy valószínű, hogy belőlem ez kiírthatatlan. Ez az igazság kérdés, ezen még rugózhatok egy kicsit, ezen az igazságon? Kérlek. Hogy azt mondod, hogy ahol igazság van, ott szabadság is van, hogy valahogy egyenlőségjelet tettél valamelyik beszédetben, vagy interjúban, és ezen gondolkodom, hogy ki mondja meg, hogy mikor van szabadság, ki mondja meg, hogy mikor van igazság, majd én szólok, hogy most van igazság, tehát most van szabadság, de akkor én mondom, hogy szabadság, tehát kinek van szabadsága, és kinek van igazsága. Mondjuk, hogyha lefordítjuk a médiatérre, akkor azt mondjuk, hogy egy teljesen szabad médiatérben bármilyen vélemény elhangozhat. Hogyha én itt elkezdem keresni az igazságot, akkor az nem más, mint a cenzúra, ami kizárja a szabadságot. Tehát én azért kérdezem, hogy függhet össze, hogy tartozhat össze az igazság a szabadsággal. Tisztázzuk először azt a fogalmat, hogy mi az, hogy vélemény.
Tehát az utóbbi években nagyon divatos a szólás és vélemény szabadságra hivatkozni, és amikor én mondjuk kitiltok valakit, aki éppen kőkeményen belegyalogol más emberi méltóságába, akkor engem azzal vádolnak, hogy cenzor vagyok. A vélemény az addig vélemény, amíg másnak a méltóságát, személyiségjogait nem sérti. Valamitől mániám nem tudom alátámasztani, inkább csak kíváncsi vagyok rá, hogy miből lesznek az ilyen emberek, az ilyen lányok. Valahogy azt képzelném, hogy az ilyen lányok mögött, akik ennyire bátrak és öntudatosak, valahogy másfajta apák lehetnek, és most nem konkrétan... Tudtam, hogy ezt fogod kérdezni, és tudom, hogy nem azért kérdezed. És szerintem mi sem pont olyan apák vagyunk, vagy igyekszünk lenni, mint amilyenek szoktak lenni az apák, miközben időnként borzalmas dolgokat mondunk. Szidjuk őket, tehát hogy átlagosak is vagyunk, teljesen átlagos stand-up, apa stand-upot is le tudunk tolni. Az, hogy te már az óvodában ilyen voltál, az arra nem volt a szülőknek ráhatása. Nem. Viszont cserébe nem is nyesegették nagyon. Apám azt szokta egyébként mondani, zűrösebb pillanatokban, amikor kicsit a hullámok felkorbácsolódnak körülöttem, hogy mindig is bátor gyerek voltál. Ami alatt nem egy vakmerőséget ért, hanem azt, hogy nem mérlegeltem soha úgy a következményeket, hogy azt, amit mondjuk helyesnek vagy jónak gondoltam, azt azért ne csináljam, mert a következményektől tartok. De ezek szerint ők sem olyanok voltak, akik téged megfogtak és erőszakkal visszatartottak. Nem, ők azt mondták, hogy hülye szabályt nem tartunk be. Csak olyan szabályt tartunk be, aminek értelme van. Ez szerintem egy tök jó útra való helyből. Az, hogy mondjuk én lányként kevesebbet, vagy mást érnék, mint a bátyám, nyilván az nagyon mélyen az emberbe beivódik, hogy ez soha föl nem merült. Tehát, hogy így soha, semmilyen módon. Vagy az, hogy én azért ne csináljak valamit, amit mondjuk a bátyám csinál, vagy hasonló korában csinált, mert én, de ő fiú. Életemben ilyen mondatot otthon én nem hallottam, hogy azért, mert ő fiú. Tehát ezek a dolgok biztos, hogy iszonyatosan erősen hatnak egy gyermeki psziché fejlődésére. Tudod, hogy akik most hallgatnak majd, és nem így gondolkodnak, azok most mondják azt, hogy na tessék, néger babája volt, érzékeny volt mesekönyvvel, hozott, azt tessék. Apukám hozott Amerikába, volt valami ilyen, meghívták előadni azt hiszem a Stanfordra, vagy valami ilyesmi helyen, és akkor onnan hozott néger babát. Igen, de most akkor hívták néger babának. Most már afroamerikai babának hívták. Ha Amerikába hoztad, hogyha máshonnan hoztad, akkor afro és a meghatározott ország neve és babám. A 8. kerületben laktam, az ablakunk közvetlenül egy utcára nézett, és ott azon az útszakaszon nagyon jellemző volt az, hogy járó motorral álltak az autók. Ennek ugye két oka van. Vagy annyira szar az autó, hogyha leállítja, akkor nem indul újra, vagy volt egy olyan szembe szomszéd, akinek volt egy Mercedes-e és egy BMW-je is, ő a kettőt egyszerre járatta, kiállt az utcára a kettő közé, és ott üvöltözve jelezte, hogy ő mekkora király. És engem ez nagyon zavart, mert bejött a bűz, meg egyébként is hittem abban, hogy egy csöndesebb és egy kevésbé légszennyezett környezetben tudok majd élni. És akkor a veszőparipám lett, hogy elkezdtem szólogatni az embereknek, akik úgy álltak az utcán, hogy álltak az autó mellett, és közben járt a motor. Mondjuk 100-szor megtettem. 99-szer elképesztő veszekedés lett belőle, és egyszer volt olyan, hogy azt mondta, hogy Jézusom, ne arra, hogy észre se vettem, persze, hogy leállítom, mert tényleg nem vett észre. 99 az egyhez. És akkor felismertem, hogy semmi értelme nincsen, mert amit ő hall abból, amit én csinálok, hogy na, ide jött egy leereszkedő valaki, aki nekem elmagyarázza, hogy én miért nem tudok felelősségteljesen bánni az autómmal. És mindig csak ezt kaptam meg, hogy azt látta, hogy most itt valaki megpróbál rendet tenni az én tudtom és beleegyezésem nélkül. 20 kevés évesen egy rövid ideig a bátyámnál laktam, mert az én lakásom éppen felújítás alatt volt, és ez a Népszínház utcában volt akkor. És hát az első pár hétben, hát párszor benyúltak a szoknyám alá, és azért mentek a sztorik, és hát mindig ugyanabban az éjjel-nappaliban, a ház mellett volt egy éjjel-nappali, ott az utca elején viszonylag, és oda mentem be, mit tudom én, akkor még talán cigit is lehetett venni ilyen helyeken, meg bármit, és rákaptam arra, hogy kisebb-nagyobb átfedése, de azokkal a helyi erőkkel elkezdtem így hazafelé buliból
ott maradni egy fél órát, órát még dumálgatni. Tüskézgetni egy kicsit. Volt olyan, hogy megkínáltak ezzel azzal, és akkor úgy dumáltunk, hogy megkínáltak ezzel azzal. És pár hét alatt, pár hét Népszínház utcai lakosság után az volt, hogy mentem ugyanígy haza, és egy fickónak már indult a keze a szoknyám alá, és hallom egyszer csak oldalról, az éjjel-nappal irányából, hogy fejezd be azt a mozdulatot, letöröm a kezed. Soha többet senki nem nyúlt be abba. Fél évig laktam még ott, soha senki nem nyúlt a szoknyám alá. Volt, van egy szomszédom, ez nem budapesti helyszínen, aki elképesztő hangerővel, a fesztivál hangerővel hallgatta sokáig a zenéit. Próbáltam eleinte ugyanazon az elven, hogy ember-ember. Tehát, hogy most azért, mert nem tudom, nekem van hárommal több diplomám, mint neki, attól ő még egy emberi lény, tehát miért ne tudnánk megérteni egymást. És nem értettem, hogy ez miért nem működik. És egyszerűen el kellett tenni a megfelelő időnek, hogy ő ezt így elhiggye, hogy én őt tényleg ember száma veszem, de ha tényleg akkora seggfej, mint amekkora, én simán ráhívom a rendőrséget csendháborításért, mert basszus, hogyha nem tudjuk ezt ember módjára megbeszélni, akkor most tényleg legyen az, hogy az erőből értünk. És akkor valahol ott, amikor kijött tényleg a rendőrség, mert nem hittem, hogy kijönnek nekem. És akkor ott átkattant valami benne, és akkor szépen fokozatosan elkezdett úgy máshogy nézni rám, tisztelettel fordulni felé, már köszönésén éreztem, hogy nagyon megváltoztak itt a gondolkodások. És a dolog elment odáig, hogy igazából egy ilyen államszomszéd lett, nagyon figyel arra, hogy sose bőgesse túl hangosan a zenét, ha esetleg előfordul, hogy mégis, akkor azért az nagyon-nagyon ritkán és nagyon csínyán fordul elő, meg hogyha írsz neki egy üzenetet messengeren, akkor azért letekeri, meg. Tehát, hogy nagyon-nagyon a világ két nagyon távoli pontján vagyunk mi, de meg tudtuk látni egymásban az embert, egyszerűen azért, mert hogyha kitartóan úgy beszélsz valakivel, mint egy emberrel, akkor jó esélye egy ponton észre fogja venni azt, hogy te ember száma veszed őt. Kétszer is mondtad az előbb, hogy emberként tekintve viszonyulni a másikakhoz. Megint csak egy költőkérdés. Vajon mi észrevesztük, hogy amikor mi azt játsszuk, hogy emberként tekintünk más valakire, az mennyire átlátszóan mesterkélt és csinált? Mert hogy aki emberként tekint a másikra, az nem tudja, hogy emberként tekint a másikra, hanem emberként tekint. És erre mondok egy példát. Van, amikor egy szomszédnak, aki bömbölteti a zenét, a másik szomszéd, aki berúgja az ajtót, Lacikám, szállj, baszlak most már, ha alszik a gyerekem, faszom én nem lehet, ezt most rádítok, hogy megőrülsz. Ez egy emberibb, őszintébb dolog, még akkor is, hogyha erre az a válasz, hogy húzom a köfhoz, mi között hozzá, de magában azt mondja, hogy jól tudom, hogy igaza van, mint amikor átjön az értelmiségi lány, fiú, valaki, és azt mondja, és úgy eljátsza, hogy hát megpróbálja embernek nézni. Te képzeleted, hogy így elképzelsz engem értelmiségi lánynak, Nem tudom, én sokszor jártam úgy, hogy én azt hittem, hogy jó fej vagyok, és megértő, és valójában mesterkélt, és leereszkedő voltam, pusztán, egy példát hadd mondjak, egy alapítvány azzal foglalkozott, hogy nagyon nehéz helyzetben, szinte a hajléktalanság határán élő cigány embereknek művészeti terápiát festeni, rajzolni tanította őket. Volt köztük, én is elmentem egy ilyen kiállításra, mit tudom én mit csinálni ott. Valaki közülük nagyon jó volt, nagyon jó portrékat rajzolt, és a következőt találtam neki mondani, hát ez iszonyú jó, hát ezzel elmehetnél a Vörösmarty térre dolgozni. Akkor így nézett, akkor láttam, hogy ez valahogy nem tetszik neki, akkor mondtam, hogy hát nem is tudom, igen, hát szóval egyébként igazad van, hogy annyira nem érdekel, hát ott mit tudom én, 5-6 ezeret lehet egy ilyenért elkérni, és félre rángatott egy alapítványi munkatárs, és azt mondta, hogy András, ez az ember egy hónapban nem lát 5000 forint, tehát ő nem Vörösmarty, miről beszélsz neki, mit akarsz neki mondani? Jó szándékkal
teljesen vakon voltam a tekintetben, hogy kivel beszélek, és az én szavaim, jó indulatú, szép, szerintem igazságos, szerintem arányos szavaim, neki mit jelentenek? És kiderült, hogy minden szándékom ellenére egy nagyképű budapesti köcsög voltam, aki őt valamire, mint ahogy az mindig szokott lenni, leokította és emlékeztette arra, hogy neki nincsen pénze, és ő Borsodba el van dugva az utca végére. Ezt sikerült összehoznom a legjobb szándékkal. Ebből a szempontból én tényleg tök szerencsésnek érzem magam, hogy viszonylag jól meg tudom találni nagyjából bárkivel egy személyes beszélgetésben vagy kapcsolódásban. Okay. Tehát amikor a hogyan hassak jobban, akkor te neked nem ebbe az irányba kell, úgy érzed. Nem itt érzem a gondot. Sokkal könnyebben hatok jól egy személyes szituációban, tehát amikor fizikailag jelen van a másik fél. Hogy oké, lehet, hogy engem mondjuk sokan rühelnek, de szerintem egészen jó hatásfokkal emeltem be témákat a közbeszédbe. Tehát az, hogy mennyivel beszélünk többet arról, mi az, hogy áldozathibáztatás, elve tudjuk mi, hogy van ilyen szó, hogy áldozathibáztatás. De tehát, hogy lehet, hogy ez mondjuk egy olyan áldozat, amire azt lehet mondani, hogy hát tulajdonképpen megéri, mert barátom van elég, tehát eléggé el vagyok kényeztetve azról, hogy milyen emberek vesznek körül, és milyen minőségűek a kapcsolataim. És hogyha annak az eredménye, hogy én egy megosztó karakter vagyok, tud az lenni, hogy emberek elkezdenek eleve gondolkodni bizonyos témákon, hogy fölmerül az, hogy ez egy kérdés, hogy nem magától értetődő az, hogy persze, hogy rácsapok a seggére, hát elment mellettem. Akkor tulajdonképpen ez már egy pozitív mérlegű játszma, mert akkor mégiscsak arra jutottunk, hogy valami elmozdulás történt. Nem biztos, hogy ez az én személyes megítélésemnek a leghizelgőbb békicsengéseket hozza. Ha ez téged megnyugtat, így tényleg zárásként muszáj azt mondanom, hogy igenis érezhető a munkád hatása. Olyannyira, hogy ebben a stúdióban is elhangzott már az, és a vágóasztalán is elhangzott az, hogy gyerekek, ezt szedjük ki, mert hogyha ezt a mérővel meghallja. És azt az adást pont mérővel... láttam, amikor egyszer azt mondtad, hogy mindjárt jön a mérővel, és haverjaim hívták fel a figyelmet, sőt, be is rakták, és nagyon röhögtünk, hogy milyen kis kedves, kis félelemmel vegyes tisztelettel mondja, tehát nem beszól, hanem mondja. De nem, ez egyébként azért jó, mert egy kis zászlóikonja vagy azoknak a dolgoknak. Tehát, hogyha nem a mérővel, ha te most azt mondod, hogy szögre akasztod a gúnyát, akkor holnap jön valaki más, és akkor majd az ő nevét mondjuk, és aztán megint jön valaki más, tehát, hogy inkább itt magára a jogvédelemre gondolunk. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál. Nagyon unortodox műsor született. Mi itt altesti humorokkal ködbe burkolózva viccelni és zenélni szoktunk, de most nem ez volt. Mert... Mi fogunk kapni, ezért képzeld el ezért a műsorért. Az biztos, réteg, hogy fogunk akitől kapni, azt fogjuk igen. kapni, hogy most miért kellett azt a faszkodást, amitől egy másik rétegtől kapunk, hogy miért kell faszkodni, azt most miért kellett abba hagyni, és mit komolykodunk mi itten. Jegyezzük meg, az altesti humor az egyik legjobb humor. Igen, úgyhogy köszönjük szépen, hogy itt voltál. Hát fogunk csinálni egy közös dalt is, hát ötletem nincsen, hogy ez milyen lesz, de azt a dalt a podpet.hu-n tudjátok meghallgatni, illetve ott már egy héttel előrébb járunk, a YouTube-on pár nap múlva meg lehet a dalnak a klipjét is hallgatni, és iratkozzatok fel Spotify-on is, és ratingeljetek. Köszönjük szépen, Vera, hogy itt voltál. Köszönjük, hogy itt voltál. Kár, hogy nem mosolygunk a végén. Az emberi jogokról valahogy mindig, ez inkább ez lesz. Emberi jogvédő műsor az mindig így van vége. De a Bridget Jonesban olyan szépen mondjuk, hogy Mark emberi jogi ügyvéd. Ha kíváncsi vagy a közös dalunkra, amit ennek a beszélgetésnek a szavaiból írtunk és élőben adunk elő, akkor kattints át a podpet.hu-ra, ahol akár most is meghallgathatod ingyen. Itt a YouTube-on pedig iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következő epizódról, vagy az ehhez a dalhoz készült, később megjelenő videóklipről.